Laci módra. Az a baj, hogy Szegeden nem lehet ilyet. Ja. Figyeld már! Fönn van! Gecsi! Hát ez hülye. Menj neki a fát! Hé, figyelj, hozd már őt, bazd! Ó, fönn van! Na vigyázz, neki megyek én! Na, Jaci, gyerünk! Adok neki, bassz! Jaj, ez az? Na! Bazdmeg, ez olyan esés lesz, én már látom. Azt te kibaszott! Jó! Kurva jó! Az lényeg, de szét kell törni. A lófasz csak minél magasabbra kell mászni, aztán előbb-utóbb már úgy meghajlik, hogy már nem tudsz följebb lépni, azt akkor leterik. Bazd meg! Kardos, fogd meg jó föld, bazdmeg, ez nagyon nagy esés. Isten vagy! Kardos, ez durva lesz. Még egyet föl kéne hordjunk már azért kihavat. Ugye rád esik, Laci. A fenyőág a nyakadba kellemes lesz majd. De vágod, Kardos, kurva magasan vagy, Kardos. Bazd meg, állat. Kardos, ez... Kiértem magad, bazd meg. Térj el! Meg fog halni. Jó, és lábra tudtál. Jó! Ja!